mikor az öreg emberek mosakodnak. Mikor az öreg emberek mosakodnak, százados esők csorognak alá fonnyadt tenyérpárnáikról. Csillognak az arc vízmosásos árkaiban. Úgy mosdanak az öreg emberek szétterpesztett lábbal, keresztelő járosok méltóságával a cínezett mosdótál fölé hajolva. Úgy mosdanak, mint a utoljára mosakodnának. Törülközőt sem kötnek már derekukra, spriccolhatja a víz a nadrágot, nem számít. A kimért és alapos, szappanozó, dörzsölő mozdulat megmunkál minden bőrfelületet. Pórusokat zaklat, ráérős, meregető és gyújtózkodó mozdulatokkal mosdanak az öreg emberek. Apró szusszanásaiktól porzik a víz, s visszahulló függönye mögül felsejlenek háromnegyed százados hajoló mozdulataik. Botot emeltek a földről, forrásból itták a vizet tenyérrel merve. Az Irtisz vagy a Tisza partján hajoltak így a patak fölé, bokornak támaszva a bajonétos puskát, mikor bukdácsolva, ügető hajolgatással kergettek ellenséget, vagy épp elől lefuttak. Fölperzselve a földet, és szagolva, törölve magukról vért, úgy mosakodnak az öreg emberek, mint a háromnegyed század szennyét kellene magukról lemosniuk, mint akik mindig tisztán szerettek volna élni friss, törülközés utáni hangulatban. Már csak vasárnap reggel mosakodnak így az öregek, már csak temetések előtt, mikor utolsó útjukra kell kísérnünk a visszanemtérő társat. Úgy mosakodnak bizony az öreg emberek, mintha utoljára mosakodnának, mintha szennytelen ragyogással szeretnének bekerülni a tiszta búzát termő anyaföldbe, melyet szétporladó testük lassan megillett. Mikor az öreg emberek mosakodnak, hatalmas tisztaság szomorral hajlik a zöld vizek fölé a 20. század.